Sziasztok! Völgyi Attila fotóriporter vagyok, ez pedig egy válogatás a 2020-as évben készült képeimből. Csillagszóróval kirajzolt évszám ünnepli a 2020-as év kezdetét egy budapesti lakótelepen. Orbán Viktor magyar miniszterelnök válaszol az év első kormányülését követő sajtótájékoztatóra meghívott újságírók kérdéseire a budapesti Karmelita kolostorban. A kínai Nemzeti Akrobata Társulat Fekete-Fehér Fantázia című artista száma a Budapesti Nemzetközi Cirkusz Fesztivál gála előadásán. Látogatók mínusz 5 fokos téli hidegben is elégedetten élvezik a szabadtéri medence 38 fokos termálvizét a Széchenyi termálfürdőben. Játékos próbál gólt lőni a Lemvízilabda Európa Bajnokság női döntőjében a Duna Arénában. A spanyol csapat 13-12-re nyert az orosz csapat ellen. A győzelmét ünneplő magyar csapat tagjai a medencébe lökik edzőjüket a 34. Lemvízilabda Európa Bajnokság férfi döntőjét követően a Duna Arénában. A magyar csapat 14-13-ra nyert a spanyol csapat ellen, ezzel megszerezve az Európa Bajnoki címet. Hozzátartozók gyászolnak a Nemzetközi Emléknapon a 180 ezer azonosított magyar áldozat neveit felsoroló márványfal előtt a Páva utcai holokauszt emlékközpontban. Versenyzők készítik ételeiket a Bocuse d'Or nemzetközi szakácsverseny magyar döntőjén, melynek tétje a franciaországi döntőre való kijutás lehetősége. Látogató néz egy macskamintás párnát a Macskamánia Egyesület kiállításán a budapesti Lurdi házban. Törpevízilú anya és kicsinye látható a kötelező orvosi vizsgálat után a szegedi vadasparkban. A törpevízilú veszélyeztetett faj, mindössze 3000 egyede él világszerte, többségük állatkertekben. Budapest népszerű turista látványossága a Várnegyedben található halászbástya a koronavírus járvány miatt elrendelt kijárási és beutazási korlátozások miatt teljesen kiürülten, turisták nélkül. Sebészmaszkot és gumikesztyűt viselő férfi nyomkodja telefonját egy BKV buszon a koronavírus járvány idején. Fegyveres katonai járőr halad el egy koronavírus járvány során az egészségügyi dolgozók küzdelmeiért köszönetet mondó molinó mellett a budapesti Honvéd kórháznál. Kerületi közterületfenntartók és rendőrök zárják le a Margit-sziget bejáratát az Árpád hídon. A fővárosi önkormányzat elrendelte a nagyobb közparkok lezárását a húsvéti hétvégére. Rendőrjárőr ellenőrzi az újpesti rakparton a kijárási korlátozást, hazaküldve az ott időzőket. A kijárási korlátozás meghosszabbításáról tájékoztató plakát mellett sétál el egy maszkot viselő nő Budapest egyik közparkjában. A járvány elleni hatékonyabb védekezés érdekében a BKV járművein elzárják az utasforgalom elől a vezetők melletti első ajtót. Mozgban várják az utasok a villamost egy belvárosi megállóban. A koronavírus járvány elleni védekezés érdekében a BKV járatain kötelezővé tették a maszkviselést. A Hada nevű két hónapos síkföldi tapírkölyök látható anyjával a fővárosi állat- és növénykertben. Újraindult a teherforgalom, több száz méter hosszú egészségügyi szállítmányokkal megrakott konténereket szállító tehervonat érkezik a Bilk logisztikai központ kombi termináljára. Busz megállóban kihelyezett maradj otthon feliratú plakát mellett alszik egy hajléktalan a koronavírus járvány első hullámának kijárási korlátozása idején Budapest külvárosában. A magyar kormány és a reptér képviselői veszik át a kínai kormány koronavírus járvány elleni küzdelem támogatásaként küldött egészségügyi adományait a Liszt Ferenc Budapest nemzetközi repülőtéren. Megtelt emberekkel a Margit-sziget, miután újra megnyitották a közönség előtt a húsvét hétvégi lezárást követően. Ellepték az emberek a pesti alsórakpartot, miután a fővárosi önkormányzat lezárta az autóforgalom elől, majd átadta a járókelőknek és kerékpárosoknak a koronavírus járvány utáni újranyitás keretében. Újraindult az élet a belvárosi éttermek teraszain, azt követően, hogy a kerthelyiségek már újra fogadhatnak vendégeket. Kartonfigurákat telepítenek a Grupama Aréna lelátójára, hogy ne legyen üres a nézőtér a járvány miatt zárt kapuk mögött tartott mérkőzéseken sem. Ötnapos két puputeve látható anyjával a fővárosi állat- és növénykertben. Több hónapos szünet után újraindult az esztergomot és párkányt összekötő teherkomp a Dunán. 100 néptáncművész közös előadásával emlékeznek a trianoni békeszerződés 100. évfordulójára a budapesti hősök terén. A Lánchíd nemzeti színű díszkivilágítása emlékezik a trianoni békeszerződés 100. évfordulójára Budapest belvárosában. Szolidaritás tüntetés a faji megkülönböztetés ellen George Floyd halála után az Amerikai Egyesült Államok budapesti nagykövetsége előtt. Elkezdtek visszatérni az emberek a halászbástyára, miután a korlátozásokat elkezdték feloldani. A turista látványosságok új közönsége elsősorban belföldi turistákból áll. Társastáncbulit rendeztek az Erzsébet téri közparkban, a Budapestáj tövében, miután a kijárási korlátozást elkezdték feloldani. Tömegek lepték el a strandokat a nyári melegben, miután a korlátozó intézkedéseket feloldották. Hosszú sorban kígyóznak az utasok a Mahart Pass neve kedvezményes Dunakanyar hajójáratához Nagymarosnál.
Idegenvezetők táncos flashmobbal próbálják felhívni a figyelmet a koronavírus járvány turizmust ellehetetlenítő hatásaira a Szent István Bazilika előtti téren, Budapest belvárosában. Újraindult a budavári sikló, amit nem sokkal március 2-ai 150. születésnapja után a koronavírus járvány miatti korlátozások során leállítottak, és csak július 1-én indulhatott újra. Pénztáros mutatja egy képernyőn a foglalási rendszer által automatikusan kihagyott helyeket a Cinema City Arena Plaza moziában. Újra nyithattak a mozik, de csak kötelező helykihagyásokkal és egyéb járványügyi megelőző intézkedések betartása mellett. Korhű ruhákba öltözött hagyományőrzők ostort pattogtatva emlékeznek meg a pozsonyi csata történelmi diadalára. Részfúvós zenekar tart ingyenes koncertet a kijárási korlátozások feloldása alkalmából a Dunakeszi strandon. A Magyar Nemzeti Cirkusz elefántjainak műsora, mellyel a Cirkuszok Éjszakája rendezvényt reklámozzák a Balaton-Lenlei napfénystrandon. Strandolók élvezik a nyári hűsölést a Balaton homokos partján, a Balaton-Lenlei napfénystrandon. Résztvevők versenyeznek a Brutál Futás 7 kilométeres extrém akadályfutó versenyén a nyáregyházi motocross pályán. Halformájú drótszoborba gyűjtik az egyszer használatos műanyag hulladékot a Greenpeace műanyagmentes július figyelemfelhívó kampánya keretében a Deák téren. Korhű ruhába öltözött hagyományőrző készül íjával jelzőlövést leadni a Nándor-Fehérvári csata évfordulója tiszteletére tartott megemlékezésen Budapest belvárosi Duna szakaszán. Tüntetők az Index szerkesztőségétől a tulajdonosi nyomásgyakorlás elleni tiltakozásként felmondott több tucat újságíróval vállalnak szolidaritást felvonulásukkal, ami a Te országod, a Te hangod feliratú nemzeti konzultációs plakát mellett halad el a budai felső rakparton. Egészségügyi személyzet ellenőrzi a résztvevők hőmérsékletét a félmaraton futófesztiválon a Hősök terén. Kutyaugrik a vízbe a labda után, az első kutyabarát szállodában átadott budapesti kutyamedence megnyitóján az Adiligeti Petneházi Klub Hotelben. A partról nézik az emberek, ahogyan a kék szalag vitorlás verseny résztvevői áthaladnak a Tihanyi szoroson. Az idén 52. alkalommal megrendezett kék szalag egy tókerülő vitorlás verseny, melynek során a mintegy 500 induló 160 km-es távolságot tesz meg a Balaton körül. Versenyzők tempóznak a Balaton átúszás sajtjánál, a Révfülöpi kikötőnél. Közel 10 000-en indultak a versenyen, melynek célja minél rövidebb idő alatt teljesíteni a Révfülöp és Balatonboglár közötti 5,2 km-es távot keresztül a Balatonon. Utasok nézik a nosztalgia vonatot húzó gőzmozdonyt a Révfülöpi vasútállomáson. A Hisztéria cukrászmestere Füredi Krisztián által megalkotott Kuriozitás fantázia névre hallgató mandulás birsalmás süteményt választották az év tortájának. A 8. tiszai petkupa önkéntesei válogatják az általuk összegyűjtött szemetet dombrádi állomásuk során. A saját készítésű hajókon napi 10-20 km távot megtevő vándortúra résztvevői egyhetes útjuk során mintegy 10 tonna műanyag hulladékot gyűjtenek össze a folyómederből. Miután a kijárási korlátozások feloldása lehetővé tette, teltházzal rendezték meg a budavári palota oroszlános udvarában a Palota koncert című operettgálát. Résztvevők lapátolnak a Balaton 9 kilométeres Fonyód-Badacsony-Fonyód útvonalon átszelő Balaton átevezésen. A versenyen a koronavírus járvány ellenére is 3 000-en indultak, a vihar miatt a szervezők kénytelenek voltak megszakítani, és csak az időjárás jobbra fordultával tudták befejezni a versenyt. A Magyar Honvédség légierejének helikopterei repülnek át a parlament fele. Az augusztus 20-ai nemzeti ünnepen tartott tisztavatáson a Nemzeti Közszolgálati Egyetem 79 végzős diákja tette le szolgálati esküjét. Nagy magyarországos pólót viselő férfi ismerkedik a frissen átadott összetartozás emlékművel az államalapítás ünnepén. A Kossuth téren álló emlékmű falára összesen 12 000 a mai országhatáron belüli és azon kívül elterülő magyar település neveit vésték. Gyermekvasutas újoncok eskütételét fényképezik a szülők mobiltelefonjaikkal a hűvösvölgyi végállomáson. 140 új vasutas tett esküt, hogy megkezdhesse szolgálatát, de néhány nappal az esemény után a gyermekvasút működését felfüggesztették egy ifi vezető pozitív koronavírus tesztje miatt. A Budapest Urban Games városi tömegsportrendezvény Duna átúszás versenyszámának egyik résztvevője veti magát a Dunába a fővámtéri rajtnál. A versenyen mintegy 2 000-en vettek részt. Szabadtéri táncosbuli résztvevői táncolnak a Clark Ádám téri alagút fölötti tetőteraszon, háttérben a kivilágított budapesti belváros látképével. Utasok a Liszt Ferenc Budapest nemzetközi repülőtér érkezési szintjén a koronavírus járvány második hulláma miatt elrendelt határzár életbelépése előtti napon. Kisiskolások és szüleik egy budapesti általános iskola udvarán megrendezett tanívnyitó ünnepségen. Vendégek élvezik a Gellért fürdő szabadtéri medencéjének termálvizét, azután, hogy a koronavírus járvány miatt több hónapig tartó üzemszünetet követően újra megnyithatott az őszi szezonra. Tüntetés résztvevői támogatják a Színház és Filmművészeti Egyetem autonómiájáért küzdve épületfoglalásba kezdett diákokat az iskola vasutcai épülete előtt. A Budapest félmaraton résztvevői futnak a budai felső rakparton, háttérben a budai várral. A járvány miatt negatív rekordot döntött a részvétel, mindössze 6 500-an indultak el a hagyományosan több 10 000 embert vonzó futóversenyen.
Az egyik díjazott a megváltozott mindennapokhoz igazodva sebészmaszkban nézi a koronavírus járvány miatt márciusról szeptemberre halasztott magyar sajtófotókiállítás mindennapi élet kategóriájában kiállított előző évi fotókat. Greenpeace aktivisták tüntetése szigorúbb szabályozást követel az egyszerhasználatos műanyagok környezetszennyező hatása miatt a parlament előtt. Maszkkal díszített körúti villamos hívja fel a figyelmet a koronavírus járvány miatt szükséges megelőző intézkedésekre és a kötelező maszkviselésre. Gulyásverseny a hagyományos állattenyésztők szakmai fogásai és népi hagyományai ihlette versenyszámokban a Hortobágyon. Maszkot viselő utasok várnak egy villamos megállóban a BKV maszkviselést szorgalmazó plakátja mellett a koronavírus járvány második hulláma idején. Postai dolgozó szortírozza a nemzetközi küldeményeket a Magyar Posta csomagkicserélő központjában a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtér szomszédságában. Sebészmaszkokból készült ruhában versenyző nő a Budapest maraton mezőnyében a budai alsórakparton. A koronavírus járvány második hullámával bevezetett korlátozások miatt mindössze 3500 résztvevője volt a hagyományos maratoni futóversenynek. Boncsér Gergely címszereplésével, operaénekesek előadásában operai hangszereléssel állított a színpadra az Állami Operaház, Szörényi Levente és Bródi János István a király című rockoperáját. Az Állami Operaház társulatának tagjai sebészmaszkban játszanak a színpadon a koronavírus járvány második hullámának óvintézkedései miatt. Az esemény díszvendégei egy képernyő megérintésével indítják el az animációt, ami a Huawei Magyarország új kutatási fejlesztési központjának indulását jelzi a cég magyarországi 15. és európai jelenlétének 20. évfordulója alkalmából rendezett ünnepségen. Látogatók néznek egy festményt, ami a koronavírus járvány maszkviselési jelenségét dolgozza fel az Art Market nemzetközi kortárs képzőművészeti kiállításon. Sportolók lapátolnak az ördögi kör sárkányhajó verseny Váci rajtjánál. A Dunán megrendezett 66,6 kilométeres nyílt vízi evezős verseny győztesei, a Dunai Sárkányok csapata előző évi rekordjukat megdöntve 5 óra 34 perces idővel kerülték meg a Szentendrei szigetet. Munkások szerelik össze a Kaposváron épülő naperőmű paneleit. A 100 megawatt teljesítményű létesítmény Kelet-Közép-Európa legnagyobb teljesítményű naperőműve lesz. A Recirkel társulat tagjai a Szulusamar című új műsoruk előadásán a Műpa Fesztivál Színházának színpadán. Különleges tortával ünneplik a 3 éves elefántborjú Arun születésnapját a fővárosi állat- és növénykertben. Hajtóversenyhez fogatával az Északi Szánhúzókutyások sportklubjának medvekupa versenyén. A koronavírus járvány miatt a verseny többször is el kellett halasztani, és végül a hagyományos veresegyházi helyszín helyett Pátty határában tudták megrendezni. A koronavírus járvány második hullámában a magyar kormány ismét elrendelte az éttermek bezárását. Már a teraszokon sem fogadhatnak vendégeket, kizárólag elvitelre és házhoz szállítással szolgálhatnak ki bárki. Karácsonyi fények díszítik a Vörösmarty tér fáit, de a koronavírus járvány második hullámának korlátozásai miatt idén nem lehet megrendezni a szokásos karácsonyi vásárokat. Robbantással bontják le a Vituki toronyházat, hogy a felszabaduló telken felépülhessen a Nemzeti Atlétikai Központ, ami a 2023-as atlétikai világbajnokság helyszíne lesz. Mécsesek gyászolják a koronavírus járvány áldozatait a belvárosi Madách téren. A hivatalos adatok alapján december 21-éig 8282 halálos áldozatot követelt a járvány Magyarországon. Nos, ilyen volt a 2020-as év az én képeimen. Remélem, hogy tetszett a videóm, ha igen, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogy máskor is lássátok, miket mutatok nektek. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!